És valódi probléma az, hogy érzelmi, fogyatékos nemzedék nő fel. Érzelmileg fogalmuk sincs, hogy mi mit okoz. És ez nem volt mindig így. Egy érzéketlen ember úgy fog odafigyelni, hogy ha megtanítják neki, hogy figyelj, neked oda kell figyelned a másikra, amikor beszél veled, hogy ilyen üveges tekintettel fog nézni, és úgyis a fejébe a tegnapi videón fog futni, amin sokat röhögtek a haverokkal. Annyiféle jó dolgot, vagy értékelt, mások által értékelt dolgot tehetsz a legmagasabb szinten, anélkül, hogy szeretet lenne benned. De ha az nincs, akkor mit sem érek. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja Mentor csatornája. Azoknak szól ez a csatorna, akik férfiként és nőként akarják kezükbe venni az életük irányítását, és ehhez értékrendi és látásmódbéli gyökereiket erősítik. Itt olyan dolgokról van szó, amiről máshol nem esik szó, és ahol mindazt pótolni lehet, amit nem volt alkalmatok korábban a családban, vagy máshol magatokra szedni, pedig ahhoz, hogy férfiként, nőként és szövetségben az élet szolgálatában ki tudjunk teljesedni, és boldogan tudjunk élni, ahhoz szükségesek ezek. Még egyszer elmondom, mostanában el fogom mondani párszor, hogy nem elég az, hogy ha férfi csatorna legyen, akkor ilyen-olyan a férfi, és akkor tanulják meg, hogy a férfi az ilyen, a férfi az olyan. A férfi az olyan, de leginkább minden ilyen, amit itt beszélünk, mert a férfiség az a szívből jön. És azt kell, hogy mi miért döntünk, mi alapján döntünk úgy. Ha mi olyan emberré válunk, aki ezeket a dolgokat fontosnak tartja, akkor a döntéseink is olyanok lesznek. Akkor a környezetünkre is úgy fogunk odafigyelni. Akkor az értékítéletünk, vagy a véleményünk is olyan lesz. Akkor az önkontrollunk és a hanghordozásunk és a nyelvhasználatunk is olyan lesz. Értjük ezt? Így függnek össze ezek a dolgok. Ezek által, az összes olyan dolog által, amit szó van, amiről szó van ezen a csatornán, annak a magunkon való átszűrése által válunk olyan emberré, aki majd tisztelet önbecsülése is lesz, meg tiszteletre méltóvá válik, és meg is fogja kapni azt a tiszteletet, amire szüksége van, és nyilván a nők is. Hasonlatosképpen, mert mindannyian egy hajóba evezünk, és ha egy hajóba vagyunk, akkor jó, ha hasonlatosképpen gondolkodunk. Egy videóval ezelőtt, a pénteki videóról beszélek, tehát a keddihez képest, hogy kettővel, tehát mindig a pénteki a mentor videó, az öngyógyításról beszéltem, hogy hogyan lehet ingyenesen gyógyítani, tömeges szinten mindenkinek hogyan áll rendelkezésére a generációs nevelési és életmódbéli örökített hibáknak a kijavításának a lehetősége, hogyan áll ez rendelkezésre. Tehát van-e társadalmi öngyógyítás? És elmondom ott, hogy van, és hogy az mitől függ, és hogy tényleg van, amivel kapaszkodnunk, mert ez nekünk, mint kulturális eszköz rendelkezésünkre áll. Nézzétek meg még egyszer azt. De közben arra jöttem rá, hogy még van egy nagyon fontos dolog, ami megint egy elcsépelt dolog. Azt hiszitek, hogyha erről hallotok valahol, hogy hát ez duma, úgyse fog működni. Annyiszor hallottuk, hogy tényleg már a könyökünkön is ez jön ki, és ezért éppen szeretnék elmesélni nektek néhány dolgot annak a bizonyos dolognak a működéséről, ami egy másik pillére ennek az öngyógyításnak, hogy miért van a mi kultúránk közepébe helyezve a szeretet, és a szeretetnek a gyakorlata, és nem az elmélete, és a szeretetnek a gyakorlata, és nem az érzése. Itt már rögtön nagyon durva dolgokat mondtam, de csak azért próbálok provokálni, hogy el ne menjetek innen, hogy szeretet. Persze, de érted miről? Nem a szeretet érzéséről van szó. Az nem egy érzés. A szeretet az egy gyakorlat. A szeretet az cselekvés. Az érzéshez nagyon halvány köze lehet. Csak azért mondom, hogy induljunk el valahogy, hogy ezt értelmezzük át, hogy miért van az, hogy a mi kultúránkban ez van. Ehhez visszatérnék egy régi gondolati körhöz, mert ahhoz, hogy mi öngyógyításra fogjunk, ahhoz, hogy mi a szüleink hibáját javítsuk, ahhoz, hogy mi jobb emberek akarjunk lenni, jobb férfiak, jobb nők, jobb apák, jobb anyák, jobb családot akarjunk, jobb férjek akarjunk lenni és feleségek, ezek mind különböző dolgok, vagy jobb orvosok, kamionsofőrök és fodrászok akarjunk lenni, ahhoz nekünk erőfeszítéseket kell tenni. És apám mindig elmondta,
hogy az erőfeszítéseket az emberek két okból teszik. Az egyik az érdek, a másik a félelem. Erről még fogok beszélni sokszor, mert ez ugyanoda visszatér. Én akkor vitatkoztam vele, és azt mondtam, hogy ez nem létezik. Az ember sokkal magasztosabb, sokkal kifinomultabb, sokkal okosabb, sokkal intelligensebb, de ez nem igaz. Nézzünk jól körül, hogy ez nem igaz. Tényleg így van. És nem azért, mert ma nagyon-nagyon el vagyunk foglalva, és nagyon-nagyon el vagyunk fáradva, és pszichésen ki vagyunk ugye a vízből, hanem azért, mert ilyen volt az ember mióta világ. Ha érdeke fűződött hozzá, vagy ha félt a következményeitől, a kulturális ugye, immunrendszertől, ahhoz, hogy megítélték, vagy bármi mástól, a szégyen például, ezek nagyon-nagyon fontos motiváló erők voltak ahhoz, hogy valamilyen módon erőfeszítéseket tegyenek a saját életüket illetően is. Ma ezeket, ha lerombolják, hogy ne legyen se ilyen, se olyan érzet, akkor nem marad semmi. És volt egy fontos dolog, ami az érdek és a félelem mellett képessé tett bennünket arra, hogy igazán lépkedni tudjunk előre. Itt ugye arról van szó, hogy a páncéljainkat, vagy egy másik képletben, ahogy most egy csomó bibliai képet fogok hozni, ezt kulturálisan teszem, tehát hogy akik értik, mert ide tartoznak, azoknak amúgy sem mondom, ugye nem mondok rosszat, de többieknek mondom, hogy vegyük ezt filozófiai értelemben is, de mint kép is nagyon fontos. A kőszívet, tehát olyan minden arra hat, hogy a mi szívünk kővé váljon, hogy mindent kibírjon, hogy mindent eltűrjön, hogy minden, és hogy ez egy jó kemény szív, azt elbírja. De a hússzív, ami puha, az lehet az érzelmi központ, amiből az érzelmek miatt kezdünk el jobb döntéseket hozni, igyekezni, hogy jobb emberek legyünk. Férfiként is. Az érzelem az nem arról szól, hogy érzem, hogy ugye a Besenyő, nem a Lár Andrásék énekelték, nem tudom melyik szereplőhőjük ott abban a Lárpúrlárban, hogy érzelem fontos dolog, érzem például, amikor éhes vagyok. Ugye ez egy férfi érzelem. Tehát nem arra gondolok, hanem arra az érzelemre, ami kapcsolódásunk a világhoz, hogy hogyan viszonyulunk. Mert a viszonyulásainkból, tehát hogyha én érzelmileg tudom, hogy egy másik ember mit érez akkor, amikor én beszélek, akkor én odafigyelek arra, hogy hogyan beszélek. Rengeteg nagymama arról panaszkodik, hogy az unokái teljes érzéketlenséggel sértik meg. És valódi probléma az, hogy érzelmi, fogyatékos nemzedék nő fel. Érzelmileg fogalmuk sincs, hogy mit okoz. És ez nem volt mindig így, hogy a gyermekek ennyire érzéketlen legyenek, de itt úgy kell ezt érteni, hogy a 18-28 éves gyerekek is pont olyan fatuskók, ugye egy 3 évestől nem lehet elvárni, az oda megy, azt megmondja neked az igazat, ugye, hát az nem azt kell, hogy hazudjon, de hát az eléggé kendőzetlenül fogja neked elmondani a tutit. De egy 20 évesnek már oda kell, nem 12 évesnek is tudnia kellene, hogy hogyan, azért viszonyulok úgy, mert hús szívem van, tudom, hogy egy kutyával, egy műtárgyal hogyan kell hozzányúlni, mert az valamilyen értéket képvisel. A nagymamának ugye a életbölcsessége, az életútja, a sok szenvedés, ami mögötte van, és nem csak az, hogy ő egy ember, mint a többi ember, hanem hogy az én családomra a lenyomata, meg az ő áldozata, amit valamilyen módon, tehát mindenféle, ezek nem kell elmondani, hanem érzelmileg, ha kapcsolódunk, akkor ez hozza meg a hangnemet, a szavaknak a kiválasztását, az odafigyelést, de semmi nem tudja megtanítani az érzéketlen embernek az odafigyelést. Egy érzéketlen ember úgy fog odafigyelni, hogy ha megtanítják neki, hogy figyelj, neked oda kell figyelned a másikra, amikor beszél veled, hogy ilyen üveges tekintettel fog nézni, és úgyis a fejébe a tegnapi videón fog futni, amin sokat röhögtek a haverokkal. Mert őt úgy tanította, hogy oda kell figyelni, de az nem az. Csak érzelemből lehet. És ezért van az, hogy milyen érdekes, mondok egy nagy kulturális különbséget, aminek a szeretet, hogy miért a szeretet áll ennek a közepébe. Miért a szív áll. Miért? Nagyon érdekes dolog. Remélem, ha megértitek, akkor tudjátok, hogy mennyire fontos nekünk érzelmileg puhának maradni. Nem engedni megkövülni, nem engedni bepáncélozódni.
mert akkor óriási problémáink lesznek, és nagyon nehéz levetkőzni ezeket a páncélokat. Egyszer dobogókön jártam, és nem is tudom, hogy rengeteg ilyen epizód van az életemben, amikor valamiféle angyalok így megjelennek, átvitt értelemben persze, de mégis egy ember valahogy beszáll, és azt sem tudom, hogy kerültem a házába, és mondott egy pár dolgot, egy ilyen igazi mester volt, aki bejárta a világot, soha előtte sem, és utána sem láttam, és most sem tudom, hogy ki ő. És hogy én hogy kerültem oda, nem tudom, másod-harmad magammal, egy picit. És nagyon elgondolkodtató dolgot mondott, én bejártam Tibetet, az egész buddhista kultúrát, bejártam Nepált, Indiát, Pakisztánt, tehát a hindu, a muzulmán kultúrába, tehát rengeteg mindennek valamilyen módon ugye bele tudtam látni legalább egy picit a felszínébe, amit utána még tanulmányozni tudtam, majdnem mindegyiket, a kereszténybe is. És például milyen érdekes, tehát ettől az embertől hallottam először, és most ezt át fogom adni, hogy a buddhista kultúra az egy függőleges vallás. Az azt jelenti, hogy ők csakrákba gondolkodnak, hogy van egy földcsakra, egy szexcsakra, vagy kapcsolati csakra, egy erőcsakra, a szív csakra, és akkor vannak még fönt ugye a torokcsakra, a homlokcsakra és a koronacsakra, amivel a univers, tehát az Istenhez való kapcsolódás és a Föld és az Isten közötti ugye függőleges utat egy nagyon komoly iskola által ezt az egész minden kapcsolódási pontunkat, ugye ez egy logikája az ő iskolájuknak, millió van, de mégis ugyanaz a lyukat ki, hogy mindegyik kapcsolódási pontra külön iskola van, és részleteiben fölépítik az embert és az egész viszonyulását mind a 7 csakra szerint. Na most, ez egy teljesen másfajta iskola, ez egy függőleges iskola, aminek nagyon-nagyon hosszadalmas, egymásépítkezős ugye, módja van. A kereszténység az egy vízszintes iskola. Az abszolút, ő a szívcsakrára fókuszál. Azt mondja, hogy a legfontosabb a szeretet. Mert ő azt mondja, logikailag nem így mondja, de az egész, a működés szempontjából és a föld és az ég összekapcsolása az ember által, tehát ennek a szempontjából, hogy az alsó működésünk, tehát az, hogy idejövünk a Földre, és itt a Földön ugye az anyagban megszületünk, utána kapcsolódni kezdünk egymáshoz, és utána elkezdjük az erőnket használni építésre. Ezek az alacsony szintű, akár az ösztönlényi, tehát az embernek az ösztönlényi szintjeig el lehet ezzel jutni. De a fenti, a kommunikáció, ami a torok, a homlok, ami a dolgok mögé látás, és a dolgok helyes értelmezése, és az isteni kapcsolódásnak a fenti szféráihoz csak is a szívcsakrán keresztül vezet az út. Tehát, hogyha fel tudjuk puhítani a szívünket, akkor a teljes utat, akkor megnyílik az út felfelé. Ha nem, akkor a vak ösztönlényi szinten fogunk, dolgozni is fogunk, meg pénzt is fogunk keresni, meg szexelni is fogunk, meg kapcsolódni is emberekhez, de a vak ösztönlényi szinten. Azért beszélek erről, mert a szív, tehát maga, amiről itt beszélünk, ugye a kő vagy hús szív, a kőszív ezt nem fogja megengedni, ezt a kapcsolódást. Értjük ezt, hogy milyen érdekesek a kulturális összefüggések, amiben mi vagyunk, kifejezetten csak erre fókuszált. Ezért mondta azt, hogy a szeretet az nagyon fontos, mert egyszerűen átjárást kell engedni az ösztönlényi világból abba a tudatos szellemi világba, amiben a boldogságunk megtalálható. Ami nélkül nem fogsz boldog lenni, akkor se, ha sok pénzed van, ha Ferrarid van, ha nem tudom mit van, abba csak belebetegedni lehet. Kívül lehet akármennyi pénzed, hogyha nem tudsz ebbe a szellemi szférába, nem lesz átjárásod, akkor annyi. És milyen érdekes, hogy ezt mi nem úgy oldjuk meg, hogy mindegyiket bejáratjuk, hanem azt mondjuk, hogy nyissuk meg csak ezt, és a többi elkezd összeállni szépen. Ugye? És itt jön az, hogy a szeretet mindennél fontosabb, hogy ez nyíljon meg. De ennek ugye valamiféle gyakorlata van. És te, gondolom, nem ezzel hajkuráztak téged az asztal körül, hogy pontosan a gyakorlata miből áll, hogyan kell ezt értelmezni, hanem csak mondják a szeretet, és te már úgy unod, hogy a könyököden is az jön ki. Hogy mi az, hogy persze, azért unjuk, mert azt, hogy a szeretet lenne, minden lenne, de mivel nincsen, ez is semmi sincs, ugye, mert nagyjából itt tartunk. És most azért szeretnék hozni egy hosszabb idézetet, mert hogy milyen érdekes, és még egyszer mondom, aki nem a hit útján ugye nem jár, vagy nem érdekli ez,
annak is filozófiailag, csak hogy lássátok, hogy a Biblia milyen érdekes gyakorlati útmutatásokat mond. Tehát egyszerűen megtanított arra, nyilván ezt tanulni is kellene, és ennek a meditáció, akik ugye nem keresztény, de mégis ilyen nagyon ezóspiri, vajon ezeken, tehát itt meg van vezetve, tehát hamarabb gondolkodnak egy buddhista, nem tudom, idézeten, mint a saját kulturális alapvetésünkön, ami megnyitja az utat, és ami minden emberhez való viszonyulásunkat, a döntéseinket, a prioritásainkat, az értékrendünket egyszerűen automatikusan javítja, hogyha ez megvan. Ezért beszélek erről, és pont a mi rendszerünket ugye nem nagyon becsülik, vagy tisztelik, vagy nem tudják. Tehát ezt most bele fogok olvasni, mert ez a Pál apostolnak a korintosiakhoz írt első levelének a 13. fejezete, ez a szeretet himnusz, az is a neve. És ismerősnek tűnhet belőle egy-két strófa, vagy egy-két bekezdés azért, mert néha-néha, illetve nagyon gyakran idézik, de azért vannak benne gyönyörű részletek. Tehát úgy kezdődik, hogy szóljak bár emberek vagy angyalok nyelvén, ha a szeretet nincs bennem, csak zengő érc vagyok, vagy pengő cimbalom. Megállok mindig, tehát az emberek vagy angyalok nyelvén, tehát ez olyan, hogy kifele maga az, ami úgy tűnik, hogy a szellemvilágból hozott dolgok, ami belőlem kijön, szólok én az emberek és az angyalok nyelvén, de a szeretet nélkül csak zengő érc, az azt jelenti, hogy kő, vagy pedig egy eszköz. A pengő cimbalom az azt jelenti, hogy azok eszközök. Egy fából van, meg fémből, a húrok, vagy régebben ugye másfajta dolgokból, tehát, de hogy egy tárgy vagyok, még annak ellenére is, hogy szép dolgokat tudok mondani, és esetleg el tudok valakiket kábítani. Sokkal-sokkal mélyebb dolog ez. Tehát ennek megérné most egy olyan, nem tudom, 2 napot szentelni, csak ennek, és itt-ott szentelnek is ennek 2 napot, de most nem lesz időnk. Legyen bár profétáló tehetségem, ismerjem az összes titkokat és minden tudományt, legyen akkora hitem, hogy hegyeket mozgassak, ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. Értjük ezt az egészet, hogy hogy megmondom a jövőt, profétáló tehetségem, a titkokat és a tudományokat ismerem. Tehát hány olyan embert ismerünk, hihetetlen tudósok. De ha a szeretet nincs benne, egyszerűen egy ilyen gépezetté, egy ilyen gépé, száraz, szikár, és akármilyen tudománya van, őt magát is be fogja darálni ez. De milyen szépen elmondja, hogy ezek nem rossz emberek, akiknek profétáló tehetsége van, az összes titkot és minden tudományt ismer, és akkora hite, hogy hegyeket mozgat, ilyen is lehetsz szeretet nélkül is, ő azt mondja. Érted, hogy milyen érdekes, hogy annyiféle jó dolgot, vagy értékelt, mások által értékelt dolgot tehetsz a legmagasabb szinten, anélkül, hogy szeretet lenne benned. De ha az nincs, akkor mit sem érek. Ő ezt írja. De ez egy belső érzés is. Ő elmondja, hogy én. Tehát kívülről lehetsz te egy nagy tudós, de az, aki nagy tudósként, miniszterként szeretet nélkül él, az ő maga fogja. Kívülről ő egy nagyon híres miniszter, egy nagyon komoly szakember, ő egy ultra bankvezérigazgató. De az, hogy mit sem érek, ugye az azt jelenti, hogy neki a belső érzete lesz szuper szörnyű. Értek, hogy ez megvan nekünk tanítva, csak nem ezzel foglalkozunk, hanem mi magunk próbálunk valamit ráaggatni, hogy a szeretet az egy ilyen ömlengő érzés. A szeretet az egy gyakorlat, mindjárt eljutunk oda. Osszam el bár egész vagyonomat a szegények között, s vessem oda a testemet, hogy elégessenek, ha szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. Tehát az minden anyagimnek a teljes feláldozása, vagy a teljes testem feláldozása a háborúba égessenek el. Ezt is meg lehet csinálni, szeretet nélkül is. Valamiféle kötelességtudatból, divatból, meg lehet csinálni azért, mert hiú vagyok, hiúságból, hogy én most megmutatom, hogy mennyit adakozok, hogy én mennyire önfeláldozó vagyok. De a szeretet nincs bennem, mit sem használ nekem. Ezt írja, nekem. Nem használ az, hogy én odaadtam mindenemet. Pedig
lehet, hogyha csak kevesebbet adsz, de van benned szeretet, akkor is emel téged. De ha nem, ugye neked milyen fontos az szeretet, itt írja ott benne. Most egy hosszú felsorolás, ezekben nem tudok mindegyikbe belemenni, csak lassan megyek benne, hogy érezzük, hogy mennyire gyakorlati dolog ez. Hogy milyen fontos az öngyógyítás szempontjából az, hogyha a hús szívet tudunk a kőszív helyett, fel tudjuk puhítani ezt a szívet, vagy puhán tudjuk tartani, akinek még van, az tartsa puhán. Mert akkor jön a gyakorlata, hogy a szeretet miből lehet felismerni ezt. Azt mondja, hogy a szeretet türelmes. A türelmes. A szeretet jóságos. Nem féltékeny, nem kérkedik, nem gőgösködik, nem tapintatlan, nem keresi a magáét, haragra nem gerjed, a rosszat föl nem rója. Picit állok itt ilyenkor, tudod, hogy úgy érezzük, hogy nem keresi a magáét. Ma ugye ezek mennyire fontosak. Nem örül a gonoszságnak, mert van ilyen is. De jó, hogy az ő megszívta, ugye? És együtt örül az igazsággal, mindent eltűr, mindent elhisz, mindent remél, mindent elvisel. Ezek a legkeményebbek. Tehát itt most a fele embert elveszítettem, ezt tudom, hogy micsoda dolog ez, hogy összességben ez, még egyszer felolvasom, a szeretet türelmes, a szeretet jóságos, a szeretet nem féltékeny, nem kérkedik, nem gőgösködik, nem tappintatlan, nem keresi a magáét, haragra nem gerjed, a rosszat föl nem rója, nem örül a gonoszságnak, de együtt örül az igazsággal. Ez is nagyon fontos, hogy egyiknek nem örül, de együtt örül, ünnepli az igazságot, erősíti az igazságot. Hihetetlen sokat kéne erről beszélni, de nem akarok, mert ilyen próbálom azért 20-30 percet tartani, mert ha nem torkotokon akad, vagy félek, hát most elnézést kérek, mert érzem ezt, hogy itt ezeket a kemény témákat nem lehet olyan nagyon hosszasan taglalni. Tehát én gondolom azt, tehát nem a visszajelzésétek alapján most vissza is vonulok ebből, hogy torkotokon akad, csak félek, hogy nehogy így legyen. És akkor következik, tehát együtt örül az igazsággal, mindent eltűr, mindent elhisz, mindent remél és mindent elvisel. Ennek vannak gyakorlati részei, a szerelemben azért sokat eltűrünk, sokat elhiszünk, sokat remélünk és mindent elviselünk, de a szeretetben azért van az. Ez nem azt jelenti, hogy az, hogy te téged agyba, főbe vernek, akkor te mindig tűrd el. Ez egyáltalán nem erről szól. Hanem maga a szeretet, ami a szívben van, az a nyomást, az igazságtalanságot, a méltánytalanságot is viseli. És gyógyír rá az a szeretet, ami van. Nem az embertől, aki van, hanem az a szeretet, ami bennem van, az át tud vinni ezeken a problémákon, ha ilyen helyzetekbe kerülök. És nem az ember felé való viszonyulásom, hogy én nekem szeretni kell az engem állandóan ütlegelő embert, mert nem erről van szó, értjük ezt, hanem arról van szó, hogy azt a helyzetet, azon a helyzeten is a szeretetem, ha nem engedem megkövülni, akkor én ezt el fogom tűrni, el fogom hinni például azt, hogy mindent elhisz, az nem azt jelenti, hogy elhiszem neki, hogy ő nem csal meg, pedig állandóan megcsal, hanem elhiszem azt, hogy ebből van kiút. Elhiszem azt, hogy a javamra szolgál. Elhiszem azt, hogy valamilyen módon tanulok ebből, fejlődök ebből, akármilyen rossz ér engem. Ez az összes keleti filozófiának is része, hogy találd meg a jót. De a mi filozófiának is része ez, mindent remél. Az elvisel is, hogy ugye a lágerekbe és ezekbe a koncentrációs táborokba ugyanezek voltak a technikák, amivel túl tudták élni. Hogy a szeretetet tartották a lelkükbe, ami nem azt jelenti, de még néha az őrökkel is jóba lettek, vagy valami, hanem az, hogy hogyan lehet hússzívként megtartani, hogy mert ha megkövültél, akkor meghaltál. Kiszáradsz a viszonyulásaidban, a hozzáállásodban, megkeseredsz, úgy fogsz viszonyulni, és nem fogsz a fenti szférákkal onnan áramot szedni, nem fogsz tudni fentről az isteni szférával való kapcsolódásban benne lenni abba a reményben, ami téged ki tud ebből húzni. Vagy az, hogy túl tudj lépni, a túllépni is odafönt lehet, nem oda lent lehet túllépni, hanem fent lehet túllépni. Ahhoz itt át kell menni a fent. Értjük, ez milyen érdekes, ezek technikai kérdések. Azért mondtam, hogy a szeretetnek egy gyakorlata van, és annak vannak itt a leírásai. És ahogy folytatja, a szeretet nem szűnik meg soha.
Tehát hogyha megtartod ezt, akkor ez egy olyasfajta egy olyan fajta energetikát generáló ilyen generátor maga, amiben te tényleg állandóan, akármi történik, te leszel az, akit keresni fognak az emberek, mert jó veled lenni. Mert jó veled, te mész elől. Te tudsz úgy viszonyulni, te tudsz megoldásokat hozni, te tudsz odafordulni valakihez, és utána elintézni más dolgokat, mert puhán tudtad ezt tartani, és ezek föl lesznek azok, hogy ebből indul az öngyógyítás, ebből indul a felnőtt lét, ebből indul az, hogy te hogyan döntesz. Tehát, hogy egészen más, férfiként is ultra fontos dolgok ezek. És itt most kihagyok egy picit, de gyorsan azt olvasom még el, hogy amikor még gyermek voltam, úgy beszéltem, mint a gyermek, úgy gondolkodtam, mint a gyermek, úgy ítéltem, mint a gyermek. De amikor férfivá nőttem, helyettesítsük be, a felnőtté nőttem, elhagytam a gyermek szokásait. Tehát ez az öngyógyítás, az egyel korábbi videó, meg ez a videó, hogy hogyan tudunk a szüleink által elkövetett hibákon felül emelkedni. 60 éves korunkba kell elkezdenünk, és 60 éves korunkig az ő áldozataiként élni, vagy soha nem kezdjük el, hanem egész életünket leéljük a mások áldozataként, amivé tesz minket ez a buta, ugye körülvevő társadalom. Azért tesznek minket áldozata, hogy kénytelen legyünk elmenni valamiféle pénzköltéssel ezt megjavítani, vagy képesek vagyunk az öngyógyításra. Az egyel korábbi videó a tiszta eszményképek követése által, és a szeretet. Ez a két dolog, ez nekünk kulturális pillér. Ezért hangsúlyozták annyira, mert hogyha érzelmileg mi nyitottak vagyunk, akkor képesek vagyunk elhagyni, mint felnőtté válunk, elhagyjuk a gyermek szokásait, és az öngyógyítás, a felnőtt felelősség útján el tudunk indulni, és van a tiszta eszményképekhez való kapcsolódással nekünk önálló lehetőségünk arra, hogy egyre jobbak és jobbak és jobbak legyünk, és ketten is jobbak legyünk, és családként is, és baráti körként is, és falu közösségként is, vagy gyülekezeti közösségként is, vagy tudományos közösségként, vagy munkatársi közösségként is, nemzetként is tudunk kapcsolódni ezekhez az eszményképekhez, és ezért volt fontos az, hogy ezt a szellemi szférákba tud megtörténni, nem pedig lent a pankráció szférába tudod, hogy ott aztán mindenki ösztönlényként éli az életét, birkozik, még akármennyi pénzt is keres, az csak is kizárólag szemért fogért, ugye ez nem így van. Itt a keresztény ezért koncentrál erre. De ma a templomba se beszélnek ezekről így, hogy a hitnek és a keresztény misztikának vannak gyakorlati részei. Nekünk ez a mi igazi kultúránk, amit oktatni kellene, aminek a gyakorlatára rá kéne vezetni embereket azért, hogy legyen jobb a mi életünk azáltal, hogy bármit be tudunk gyógyítani, amit nekünk bárki, az előző generációk vagy a mellettünk élők is okoznak. Mert ez nem fogy el soha, mert ez mindennel talál megoldást, és ezért van azt ugye, hogy ma még csak tükörben homályosan látunk, akkor majd színről színre, tehát az a végén, vagy amikor felnőtté válunk, ugye. Tehát most csak töredékes a tudásom, akkor majd úgy ismerek, ahogy én magam is ismert vagyok. Most megmarad a hit, a remény, a szeretet, ez a három, de köztük legnagyobb a szeretet. Tehát ez egy ugye Jézusi intelem is, hogy ez a három dolog a legfontosabb, de a legfontosabb a szeretet. De azért, mert ezért helyeztek közé, nem azt mondta, hogy figyeljetek, van, ugye az Ószövetségben van 360 törvény, meg nem tudom, 1000 törvény, senki sem tudta betartani. Ő egyre fókuszál, ezt is nehéz nekünk, valljuk be, de azért, mert nem ennek a mélységeire fókuszálunk, hanem én az érzelemre, a szeretet, az, hogy tudnám én szeretni azt a rohadék szomszédot, amelyiknek a fája átlóg, amelyik hozzám ordibálva közeledik, nem erről van szó. A szeretet nem egy érzelem, a szeretet az egy gyakorlat. Ha viszont ezt tesszük, gyakoroljuk mindenki felé, akifelé csak tudjuk, és a 98% felé sikerrel járunk, örökké puhítunk, és újra kezdjük, és vannak tiszta eszményképek, lásd egy videóval korábban, akkor azt hiszem, hogy mi egész életünkben fejlődhetünk. Nincs annál jobb, mint hogy fejlődünk, előbbre lépünk. Ugye van a személyiségfejlődés, az önfejlődés, a kiteljesedés, és a végén kiteljesedünk, mert egész mikor meghalunk, akkor pont addig tudtunk csak teljesedni. Jobb lenne, ha ezt a határainkig ki tudnánk tolni, és nem pedig az, hogy lehetett volna, de mégse lett.
Azzá kell válnunk, amivé válhatunk. De ne legyünk kisebbek. Ezzel a két dologgal el vagyunk. Csak menjünk ebbe benne egy kicsit mélyebben, egyedül is, meg így, meg úgy. Tehát remélem, hogy együtt voltunk egy kicsit, vagy egy hullámoszra tudtunk kerülni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, mert tudom, hogy bár nem tudom, hogy mennyire nehéz témák ezek, de tudom, hogy aki minket hallgat, illetve aki itt van ebben a közösségben, az egy komolyabb szellemi színvonalat képvisel. Tehát látom azokat, akikkel én találkozok. Úgyhogy legyetek büszkék arra, hogy ha bármi probléma lesz, akkor ezekkel a tudásokkal ti fogtok elől menni. Mások fognak titeket kérdezni. Tehát óriási szükség van arra a kis közösségre is, akik itt ezt a dolgot átdeszilálják magukon, és még élvezik is. Úgyhogy örülök, hogy elmondhattam, köszönöm, hogy itt voltatok, és hajrá együtt!